A szakmai hozzáértés mellett egy közszolgálati tisztviselőnek empatikusnak, emberségesnek és tiszteletteljesnek is kell lennie, hangzott el a megyeházi rendezvényen. A közigazgatás megreformálása és integrációja a hatékonyabb és ügyfélközpontú ügyintézés céljából jött létre. Nagyon fontos megbecsülni azoknak a szakmai munkáját, akik évről évre, napról napra az egyszerű honpolgárok ügyes bajos dolgait intézik jogszabályi keretek közt. És hát nagyon jól tudjuk, amikor a magyar közigazgatás, a magyar államigazgatás ilyen reformon megy keresztül, és ilyen integráció zajlik le, mint ami legutóbb volt március egy április elsőjével. Nos, ez mindegyik ki számára egy embert próbáló és szakmai kihívást jelentő feladat, legyen az ügyintéző a kormányablakban, vagy legyen kormány megbízott, vagy más szakmai vezető. Az ünnepségen elhangzott a jelenleg is zajló állami rezsicsökkentéssel kapcsolatos konzultáció olyan kérdéseket is érint, mint például a fölösleges közszolgáltatási díjak eltörlése. A közgyűlési elnök mindehhez hozzátette a kormányablakok rendszerének kialakításával, és a teljes körű integrációval a nagy szerkezeti változások már befejeződtek. A közigazgatási reform célja nyilvánvalóan az, hogy hatékonyabb és jobban teljesítő legyen a magyar közigazgatás, hiszen a köztisztviselők személyes kvalitásaitól természetesen nagyon sok függ, hogy milyen színvonalú egy közigazgatási rendszer, de az, hogy hogy vagy megszervezve a munka, az talán még inkább eldönti, hogy egy közigazgatás hogy működik, ügyfélbarát módon működik, átláthatóan és költséghatékonyan működik-e. Az utóbbi évek közigazgatási átalakításai ezt a célt szolgálják, jól teljesít ebben a magyar közigazgatás és a Szabolcs-Szatmár-Berek megyei köztisztviselőkar is. 2003-tól évente 10 fő részesül a Szabolcs-Szatmár-Berek megye közigazgatásáért díjban. Azok a kormánytisztviselők vagy önkormányzati tisztségviselők kaphatják meg az elismerést, akik kiemelkedő teljesítményt nyújtanak a munkájukban.